Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett kedvessel. Ha az ünnepet nem töltöttétek együtt, akkor talán kíváncsiak vagytok rá, hogy mi van vele. Úgyhogy lássuk, hogy a szeretett személyeteknek kell most mi a helyzet, mi az ő jelenlegi szituációja, az élete mi körül forog, mit történnek vele, vagy mi történt vele. Lássuk, hogy akkor a szeretett személlyel mi a helyzet. Úgy tűnik, hogy legszívesebben lóra pattanna és a szerelme felé vágtatna. Tűzzel, szenvedéllyel maga mögött hagyná élete minden búját és báját és keserűségét és mindazt, ami őt zavarja, illetve ami megnehezíti a kettőtök kapcsolatát, vagyis hát az ő szeretett személyével a kapcsolatát. De azért azt látom belőle, hogy ezt csak tényleg ilyen feltételes módban mondhatom el, hogy legszívesebben így tenne, mert egyébként is az látszik, hogy nem biztos, hogy ezt teszi. De megkérdezzük akkor, hogy mit tudhatunk itt az örvendezésről. Mit tudhatunk az örvendezésről? Elképzelhető, hogy ő a megszokott kis hétköznapjait éli, ahol lehetséges, hogy ő egy kapcsolatban van, vagy legalábbis egy olyan családban, ahol ilyen szoros a kapcsolódás a családtagok között, és ott lehetnek neki olyan élethelyzetei, amelyeket ő szeretne így maga mögött hagyni, szeretné felváltani mindazt a nyugodt gondot, bajt az ő szeretett személyére. És akkor megnézzük, hogy az utazásra kérek, hogy vajon tesz-e valamit, tényleges lépéseket, vagy mit csinál, vagy ez hogyan jött neki most, hogy ő elvévedezik a múltba, úgy látszik, és ez a múltba tekintés, ez elég kellemetlen lehet neki, mert elbizonytalanítja, sőt, ez a bizonytalanság nagyon nagyon nehézkes számára, mert nem azt mondom, tehát hogy úgy jön, hogy kényszernek érzi, de nem ilyen negatív értelemben, hanem olyan szükségszerűnek, inkább így mondom. Tehát, hogy a kettőtök, vagy hát az ő múltjának a dolgaira emlékszik, és az, hogy ő esetleg ott bizonytalan volt, hogy nem meri vállalni azt a felelősséget, amit éppen kellene, ez őt megbetegíti, és erre mondom, hogy ez viszont egy szükségszerű dolog, úgyhogy lehetséges, hogy neki pontosan ez a feladata, hogy ezt megtanulja, hogy vállalja a felelősséget a dolgaiért, és talán ez az, ami nehezen megy most neki, de akkor nézzük meg, hogy mi az a szerencsétlenségét, erről mit tudhatunk meg az ő jelenlegi szituációban. Hát a szenvedélyes szerelmében reménykedik, hogy az megvalósul, hogy az létrejön, és akkor a tolvajra is kérnek szépen még, hogy mit hagyna. Rengeteget gondol arra, hogy milyen szenvedély van benne, milyen tűz van benne, és hogy ezt, hogy kénytelen magában ezt így elnyomni, azért, hogy
egyéb irányú kötelezettségeit, ígéreteit be tudja tartani, és ezen nagyon sokat morfondírozik, nagyon sokat gondolkodik, hogy most akkor hogyan és mint van. De hát azt látom, hogy tényleg, hogy a jelenlegi körülmények miatt nem igazán tud jönni az ő szeretett személye felé, viszont ha tehetné, akkor a lovak közé csapna és ezerrel vágtatna, mert mindenhol tulajdonképpen az egész gondolatvilága, az egész élete a központi személy körül forog. Na de akkor most megnézzük, hogy te vagy-e ez a személy, ez a központi személy, vagy esetleg valaki más. Úgyhogy azt kérdezzük most, hogy ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatosan mit gondol, milyen gondolatai vannak vele kapcsolatban, a nézővel kapcsolatban, milyen gondolatai vannak ennek a személynek, mit gondol róla. Ki nem mondott gondolatai azok vannak, azt már érzékelem. Igen, itt is arról van szó, hogy nagyon-nagyon nagy szenvedéllyel, tűzzel, vágyakozással van irántad, mert hogy ugye rólad kérdeztük most, vagy veled kapcsolatban, és nagyon fontos számára a kommunikáció, nagyon fontos lenne az, hogy beszéljen veled, vagy valamiképpen beszéljen erről, és itt, mint ahogy az elején mondtam, hogy érzékelem a torkomban az, hogy ő neki ki nem mondott dolgai vannak, gondolatai, érzései, vágyai, és hogy úgy gondolja, hogy te emiatt, te egy nagyon-nagyon szomorú helyzetben vagy nagyon szomorúan éled meg a jelenlegi helyzetet, azt, hogy távolság van köztetek, azt, hogy valamit magatok mögött hagytatok, illetve lehet, hogy a kapcsolatotok most ilyen szünetelő vagy lezárt állapotban van, és emiatt úgy gondolja, hogy te nagyon-nagyon búnak adtad a fejedet, mondhatni, de akkor megkérdezzük mindjárt azt, hogy mit jelent itt a szomorúság. Mit tudhatunk meg a szomorúságról? Mély lelki bánatot jelent. Ahogyan ő gondolja, téged nagyon-nagyon mélyen érint ez a szomorúság, amit itt látni. És akkor megkérdezzük a tolvajt, hogy mi az, amit magatok mögött hagytatok, vagy szerinte, ami hát nem biztos, hogy messze áll az igazságtól, amikor ezt látjuk, mert azt mutatják a lapok, hogy úgy gondolja veled kapcsolatban, hogy te amiatt is, és ő is tulajdonképpen, amiatt is szomorkodtok, és amiatt is van ez a mély lelki gyász bennetek, mert megvan mindkettőtökben a vágyakozás, és ennek ellenére mégis valaki úgy döntött, hogy itt szakítás van, vagy legalábbis külön egy bizonyos ideig külön vagytok, vagy pedig, ugye, mint mondtam, hogy esetleg neki van egy másik kapcsolata, akkor viszont itt egy titkos kapcsolatról van szó, és emiatt van ez a szomorúság bennetek. Mindkettőtökben úgy látom, tehát nem csak rád érvényes ez, hanem ő rá is. És a katonatisztre kérnék szépen, hogy itt mit jelent, vagy mit tudhatunk meg erről. Mindketten várnátok, azt hiszem, azt, hogy változzon már ez a helyzet. Lehet, hogy erről beszéltek is,
de mondjuk nem igazán tudtok közös megegyezésre jutni, nem igazán tudjátok azt, hogy közösen eldönteni, hogy mi lenne a jó, hogy lenne a jó. Lehet, hogy talán te vagy az, aki nem úgy fejezném ki, hogy erőszakos, hanem jobban erőlteted azt, hogy legyen már itt több köztetek, és ő pedig úgy látom, hogy emiatt sok belső csatát vív magában, hogy most akkor kinek vagy minek engedjen, a vágyainak, vagy a kötelességeinek, vagy a visszafogottságának. Tehát ő nem tudja még ezt így eldönteni. Annak ellenére, hogy azért ő nagyon sokat gondolkodik, ő nagyon sokat morfondírozik ezen, és próbálja, időnként arra jut, hogy akkor ő próbálja a benne lévő vágyakat azt semmisnek tekinteni, és hogy azt lenullázni, és ezt aggyal így eldönti, hogy na, akkor én bennem nincsen vágy, de ugye ez nem így működik. De akkor megkérdezem még itt a szerencsétlenséget, hogy erről mit tudhatunk meg. Megint az jön ki, mint az előbb, hogy ennek a sok nehézségnek, amin ő és ti keresztül mentek, ennek azért háttértörténete van. Méghozzá úgy értem a háttértörténetét, hogy ez nem egy pillanatnyi szituáció, hanem vagy már korábban kezdődött ez a kapcsolat közöttetek, mondjuk néhány éve, és nem juttok egyről a kettőre, és nem tudtok megegyezni, hogy hogyan tovább. Lehetséges, hogy nincs közöttetek meg a kellő bizalom, ami egy ilyen kapcsolathoz kellene, vagy pedig még sokkal régebbre nyúlik vissza ez az egész, és egy olyan feladat tulajdonképpen ez számotokra, ami az életfeladatotoknak a része, a megoldandó karmátoknak a része tulajdonképpen. Lehetséges egyrészt az, hogy egymás felé egyfajta tartozást éreztek, vagy úgy érzi egyikőtök a másikkal, hogy olyan, mint hogyha tartozna a másik személynek, vagy pedig egyfajta olyan feltétlen szerelmet, ahol elfeledi azt is, hogy valójában emberi síkon teljesen lehetetlen lenne nekik együtt élni. Én például láttam ilyen az összevetéseknél, hogy vannak ezek a karmikus kötelékek, amikor ilyen feladat miatt találkozik két személy, és nyilvánvaló, hogy egyébként pedig nagyon nem egy társadalmi közegből jönnek, és nem tudnának, mert teljesen más a világnézetük, az élethez való hozzáállásuk, és nem tudnának ilyen normális hétköznapokat megvalósítani, mint ahogy ott látszott a legelején, azzal indult, hogy van neki egy viszonylag kellemesnek mondható hétköznapjai, és itt pedig azt érzékelem, hogy itt nem erről van szó köztetek, hanem egy régi problémának a megoldásáról, mert itt nem biztos, hogy ti a hétköznapokat olyan egyszerűen meg tudnátok élni, de megnézzük azt, hogy milyen érzések vannak itt, mert az nagyon sokat számít, hogyha vannak érzések. Viszont azt is láttuk, hogy nem nagyon tudtok megbeszélni dolgokat, már pedig a hétköznapi megéléseknek a nagyon fontos kelléke az, hogy ti nagyon alaposan tudjatok egymással beszélni, úgy értve alaposan, hogy meg tudjátok osztani a belsőtöket, a férfi is, és a nő is, és oda-vissza mind a ketten. De akkor megnézzük, hogy mit érez ő irántad, milyen érzései vannak neki irántad, mit érez ez a szeretett személy a néző iránt, lássuk.
Mit érez iránta? Hatalmas, oldhatatlan és csillapíthatatlan vágyat érzékelek az ő részéről, ami állandóan gondolkodásra készteti, hogy ez meg aztán hogyan van, hogy létezik ilyen egyáltalán, tehát hogy ilyen nagyon nagy, nagyon erős a kötődés, nagyon erős a vágy, hogy nem tudja egyszerűen ezt a kapcsolatot, a veled való kapcsolatát elfelejteni, kiverni a fejéből, tehát olyan, hogy ezt ő nem tudja. Még akkor sem, hogyha úgy gondolja, hogy a szerencse az nem éppen az ő oldalán áll, és emiatt teljesen bizonytalan, és most még az jutott itt eszembe, így látva a bírót, hogy ez az én intuitív olvasásom, és biztosan minden lapnak van másik értelme is, és lehet úgy is értelmezni, de én így értelmezem, úgyhogy ezt kérem, hogy így fogadjátok, hogy én így értelmezem, én így kapom, és ha valaki ezzel nem ért egyet, akkor elnézést, de hát én nem tudok másképp. Jó, akkor megnézzük azt, hogy ő mire gondol ez a szeretett személy, mi körül járnak az ő gondolatai. És itt most határozottan azt érzékelem, hogy neki vannak olyan függőségei, amelyik tönkreteszik az ő érzéseit, illetve nem az érzéseit teszik tönkre, hanem a szerelmének, a megvalósulásának az útjában áll. Tehát lehetséges, hogy ő olyan mértékben kötődik mondjuk a saját családjához, a hitrendszeréhez, vagy olyan mértékben van szerek hatása alatt, hogy amiatt ő a szerelmét elveszíti, vagy úgy gondolja, hogy ő elveszíti emiatt a szerelmet. Vagy hogy ő emiatt nem érdemli meg a szerelmet, például ez is benne lehet. De akkor megnézzük a vágyait, hogy mire vágyik. Hát arra vágyik, hogy a távolság ellenére jó lenne, ha megmaradna az elköteleződés köztetek. Jó lenne, hogyha amit itt látunk, hogy az ő gondolatai dacára mégis meglegyen ez a kettőtöknek a kapcsolata, megmaradjon. És a bíróra is kérnék szépen most még. Abban az esetben, hogyha ő neki van családja, akkor a bizonytalanságát kifejezetten az okozza, hogy mihez kezdjen azzal a családdal, hogy ott ő mennyi szomorúságot okoz esetleg a gyerekeknek, és hogy tulajdonképpen az, hogy ő így van, az nem jó, sem anyagilag, sem sehogy ennek a családnak. Tehát ilyen kiüresedett állapotokat mutat itt. Lehetséges, hogy ő már tényleg olyan nagyon megviseli ez a kapcsolat, vagy az irántad való érzései, hogy ez már otthoni mindennapjait is nagyon negatívan befolyásolja. De akkor megnézzük még a szerencsét, hogy mit jelent itt a szerencse. Mi az, amiben ő ilyen módon bízik? Hát
Nos, itt megint arról van szó, hogyha van valakije, akkor a szerencsét abban szeretné, vagy a sorsnak a közbeavatkozást, hogy csináljon már valamit ezzel a helyzettel, mert ő lehetséges, hogy például aki a környezetében van, aki rá nagyobb hatással van, az akár bele is betegszik ebbe a jelenlegi helyzetbe, és azért szeretné, hogy valami változás történjen. Vagy pedig arról van szó, B-verzióként, hogy van neki, vagy te neki, aki mondjuk idősebb, mint a szeretett személy, és ennek ellenére szinte betegségig fajulóan oda van érted, mondjuk. Így. Tehát, hogy belebetegszik, annyira oda van érted. Ez a szeretett személy. De akkor megnézzük azt, hogy mire számíthatunk a következő néhány napban. Mire lehet számítani ettől a szeretett személytől a következő néhány napban is egy hétben, vagy legfeljebb egy hétben. Mire lehet számítani? Mire lehet tőle számítani ettől a szeretett személytől? Úgy látom, hogy ahol kapcsolatban van, ott ez elképesztő mértéket ölt, ez a ragaszkodás, a múltba való kapaszkodás, és ez nem jó, nem pozitív értelemben, tehát nem azt jelenti, hogy ez a kapcsolat, amiben ő a múltban már meglévő kapcsolat, ez jól működne, sokkal inkább itt ezt a izzadságszagú ragaszkodást érzékelem, ami rengeteg nehézséget és problémát okoz az életében, anyagiak terén is. Tehát itt megint azt mutatják a lapok, hogy neki más dolga lenne, mint amit csinál, és ilyenkor szokott közbelépni az univerzum olyan módon, hogy elkezdődik a munkahelyi problémák, elkezdődnek az otthoni problémák, elkezdődnek a betegségek, és akkor minden egyszerre, mindenhol. És amikor már nagyon, nagyon erősen akarja figyelmeztetni az ő segítője, az univerzum, a teremtő, mindegy, hogy ki miben hisz. A lényeg az, hogy amikor már nagyon akarja őt figyelmeztetni, hogy de nagyon nem ezt kell csinálni, értsd már meg, akkor a legérzékenyebb pontján okoz fájdalmat, és például lehet ott, hogy az előbb láttuk, hogy lehet, hogy egy olyan családtaghoz, vagy a családtagon keresztül okozza ezt a fájdalmat, akihez ő valamilyen szinten kötődik. Például, hogyha itt mondjuk tényleg párkapcsolatban él, akkor a gyermekei anyját például tiszteli, szereti, mert hát a gyermekei anyja, és nagyon kötődik hozzá, és akkor az lesz beteg, de nagyon beteg. Tehát, hogy így ilyen módon is közbe tud avatkozni az élet, a sors, hogyha nem azt csinálja valaki, ami a feladata lenne. És ezek nagyon-nagyon nagy figyelmeztető jelek, amire érdemes lenne ezekkel foglalkozni és utána járni. Minden betegség az egyébként, én magam miután ezeket így megtudtam, és megoldottam a dolgaimat, én évek óta egy szemgyógyszert nem kell szednem, pedig előtte zsákszámra volt, és én nem tudom, hogy milyen hatással tud lenni az, hogyha az ember helyre rakja a lelkét, és beáll abba az útba, ahova mennie kell, és nem önszent abból tettem én se, persze. Szóval nem könnyen vagyok ilyen okosnak. Megnézzük akkor, mit jelent itt a hamisság.
Igen, ez a lelkemmel való szembemenés, tehát lehetséges, mondtam, hogy olyan módon kötődik ehhez a kapcsolathoz, vagy a környezetéhez, vagy a hitrendszeréhez, a családjához, kinek melyik az érvényes, hogy az már szinte toxikus, hogy az már ilyen nem egészséges ragaszkodás, és abban reménykedik, hogy akkor majd csak történik hirtelen valami kis csoda, és akkor őt onnan kirángatja. De akkor megkérdezzük az ellenségre, mit gondol, vagy mi tudhatunk, igen, hát gondolkodik rajta. Hát reménykedik, hogy az is megoldódik. Tehát itt egy az egybe ő azt látjuk erről a szeretett szeméről, hogy ő nem akar tenni, még az ajándékra is. Kérnék szépen. Nem akar tenni ő semmi konkrétat, szorong, fél, beteg, belebetegszik abba, hogy nem vagytok együtt, ha távolság van, féltékeny is, hogy mi lesz, hogyha te közben máshova mész, de alapvetően ő, úgy látom, hogy ilyen nagyon passzív állapotban van. Ilyen passzívan várja, hogy történjenek az események. Ez az, amikor tényleg nem áll bele a feladatába, pedig érzékeli, hogy itt neki dolga lenne, hogy neki felelősséget kellene vállalni a tetteiért, de úgy látom, hogy ő nem mer konfrontálódni senkivel sem, nem meri azt mondani, hogy én ezt szeretném, vagy én nekem ez így nem jó, nem, nem akar dönteni, egész egyszerűen nem akarja eldönteni, hogy én megbántsak másikat. Valószínűleg ő neki van a mérlegi, vagy a mérlegi egyben elég sok, vagy erőteljes bolygója, ami erre készteti, hogy ő nem képes arra, hogy határozott döntést hozzon, vagy legalábbis nagyon nehezen. Úgyhogy ebből az látszik, hogy a következő néhány napban sem lesz itt ilyen nagy változás a jelenlegihez képest. A sült galambvárás időszaka folytatódik, és ennyi sajnos. De köszönöm, hogy itt voltatok, és köszönöm, hogy megnézitek a videót, és ha megírjátok azt, hogy mit gondoltok, vagy titeket hogyan érint, azért is hálás vagyok. Ha szeretnétek, hogy egyénileg megnézzük a ti helyzeteket, akkor a leírásban megtaláljátok az elérhetőségemet, és akkor ott tudtok jelezni nekem. Az e-mail az, amit gyakrabban nézek, a Facebook az általában csak egy nap egyszer nézem meg, úgyhogy az e-maileket azt gyakrabban, úgyhogy azt tudjátok keresni. Köszönöm, ha lájkoltok és feliratkoztok, egyébként pedig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!